Na hát sziasztok! Ez ma már a második videó, de azért, mert a másik előző videó, amit előzőleg raktam föl, az kicsit sokáig tartott, de mivel hogy hát mondhatni, hogy neves nap következett be, ahogy látjátok a címből, hát egy éves a rendszer, a kis napelemrendszer, a kis szigetüzemű napelemrendszer. Ahogy látjátok, minden ugyanúgy van, ahogy eddig is. Ott van a mobilklímának a helye, ott van a akkumulátor, a védelmi rendszerek és a inverter is, a két hősüsi is, amit mostanában nem nagyon használtunk, mivel hogy hát ugye több mint 3 hét alatt körülbelül kétszer láttuk egy-egy órát a napot, úgyhogy ki volt kapcsolva a rendszer. Hát muszáj voltam letakarni egy kicsit a ablakokat, mert még most is eléggé bezavar a felvételbe a napfény, úgyhogy így az utolsó napján az egy évnek végre föltöltött újra a rendszer, de hát akkor is nézzük a technikai adatokat. Először a Smart Testben, és utána persze a tényleges mérőórát, hogy egy év alatt mennyit termelt, és mennyit tudtunk elhasználni a 4 darab 425 wattos Tongwei napelemekkel termelve. Ugye ezek a napelemek teljesen déli tájolásúak, körülbelül 36,5 fokos dőlésszögűek, egy picit a szerkezet miatt változhatott a dőlésszög, ezért mondom, hogy körülbelül. Tehát akkor nézzük a Smart Test. Most itt vagyunk a napelemfelügyelet nevezetű mappámban, megnyitom a Smart Test, megnyitom az eszközt, és hogyha rákattintok a termelési adatokra, már ha sikerül neki befrissíteni, akkor itt látható, hogy most 2025. december 26-án 3,95 kWh-t tudott termelni a napelem oldal, de hogyha visszamegyek egy-két napot, akkor ilyen fél kilowattok jöttek be, meg 0,3, tehát ilyen nagyon gyatra termelések voltak az elmúlt időszakokban. Volt, hogy csak 900 kilowattóra, például 23-án annyira ködös, felhősös volt az időjárás, de hát itt visszamehetnék 3 hétig, tehát tulajdonképpen nem volt bejövő energia, tehát bármeddig is visszamegyek, nem volt igazából érdemleges termelés, sajnos, de hogyha rámegyünk a totálra, akkor 986,81 kWh, ami megtermelt. Ez ugye nem az elhasznált, hanem a DC-PV oldali termelés. Hát egy picike hiányzott csak a 1 megawattórányi termeléshez, de ahhoz képest, ami nekem elvárás volt a rendszernél, ahhoz képest ez jóval-jóval több, úgyhogy látható, hogy 4 napelemmel is, még ha csak fix telepítés is, fix déli telepítés, akkor is nagyon szépen lehet termelni, és tényleg csak egy-két napnyi napsütés hiányzott ahhoz, hogy meglegyen az 1 megawattóra. Hát sajnos ez nem jött össze egy év alatt, de szerintem még eljön a következő havi leolvasás, addigra ez meg lesz, úgyhogy nézzük is meg a BMS-t. Itt vagyunk az akkumulátoros applikációknál, belépünk ugye a JKBMS-be, és megnézzük, hogy egy év alatt hány ciklus került, ugye Chippan 3-at a BMS, ma szerencsére végre 3 hét után ugye
100%-ra föltöltött, nagyon gyönyörű szép eredményeket hozott a mai napon. Volt, hogy 47 amperrel töltöttem, ilyet még egyszer sem produkált a rendszer. Valószínűleg a hőmérséklet és a fényviszonyok függvényében tudott ilyen jól teljesíteni. És ahogy azt látjuk, hogy a ciklus számlálónk az 143 ciklus sikerült belerakni egy év alatt a akkumulátorba. Ugye hát tudjátok, nálam nagy fogyasztók nincsenek a rendszeren, de azért a napi 1-2 kW-ot kihasználom a rendszerből, amikor csak lehet, és amikor meg lehet, akkor akár 7 kW-ot is. Itt gondolok a nyári klímázásos időszakra. De szerintem azért, hogy 12 hónap alatt 143 ciklus került bele a rendszerbe, az nagyon jó eredmény. Tehát, hogyha megfelelően van túlméretezve a rendszer, akkor ilyen kevés ciklus számmal is lehet számolni. Tehát, hogyha minden este nincsen agyon használva az akkumulátor, akkor ilyen kevés ciklussal is egy évet kihúz egy akkumulátor. És hogyha egy ilyen akkumulátor ugyanilyen kevés ciklusszámokkal megy egy évig, akkor már nem is 20 év körülbelül a élettartama az akkumulátornak, hanem jóval több is lehet. Tehát itt a 10-20 évet akár ki lehet tolni 30 évig is, hogyha nincs agyon használva az akkumulátor persze. És hát a fogyasztásmérőnk az 708,2 kWh-n áll. Hát én 400-500 kWh-t vártam el egy év alatt a rendszertől, de szerintem ez ahhoz képest egy nagyon szép szám. Tehát akkor összegezzünk. Bal oldalra írom fel a technikai adatokat, jobb oldalra a képekkel fogom megmutatni, amit most éppen mondani fogok. Tehát van 4x425 wattos Tongwei panel sorba kötve, ennek már részleteztem a munkapontjait. Aztán a BMS 143 cikluson áll. A PV DC oldali termelés az 986,81 kWh, de ugye ez még egyszer a DC PV termelés. Elvárás az AC oldalon 300 és 500 kWh lett nekem számolva, amikor még csak terveztem a rendszert, és ehhez képest teljesített 708,2 kWh-t, ám bár ugye pár alkalommal kettős konverzióval is töltöttem az akkumulátort, mert sajnos lemerült, ugye az említett rossz idők miatt, és volt, hogy hát úgy körülbelül 8 alkalommal a 20%-ig feltöltöttem, az ugye az körülbelül 3 kW, de legyen 5 kW, és 1 kW-ról indult a mérőóránk, de én azt mondom, hogy az 5 kWh is megállná a helyét, de számoljatok 10 kWh-val, tehát ez igazából ez a 708,2 kWh, ami kihasznált már, az 698,2 kWh. Ez 10 kWh-val kevesebb, mint amit mutat a mérő, úgyhogy eléggé nagy engedményt tettem, hogy 5 kWh-val többet vontam le. De akkor is a 3-500 kWh-hoz képest ez jó néhány százalékkal több. Én nem fogom most kiszámolni, hogy hány százalékkal több, aki akarja kiszámolhatja. 698,2 kWh-t 4 darab napelemből szedtünk ki. Úgyhogy ez szerintem nagyon jó eredmény. És köszönöm, hogy egy évig itt voltatok. Ha tetszett, dobj egy lájkot, esetleg iratkozzál fel, ha még nem tetted. Úgyhogy lezárult az első éve a rendszernek. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!